Háló, jaj, de jó, hogy felvette valaki, ez a tűzoltóság? Eltűzoltótál. Tűzoltóság? Tűzoltótál. Azért beszélsz így, mert van egy piercing a nyelvedben? Tettő. Kettő. Tehát ez a tűzoltóság. Eltűzoltótál. Figyelj, tudnál egy kicsit artikuláltabban beszélni? Tűzoltótál. Tudnál egy kicsit artikuláltabban beszélni? Tudnék egyre. Tűzoltótál. Tetszik mondani pörgősebben. Nincs idő mellébe tenni, nem tárgyaládunkat, mert... Hát ebből azt értettem, hogy vú. Na. Ég a tű. Ja, hogy a lánglobogás a vuna, ez nem vú, hanem a boiler. És nem ég, hanem füstöl. Füttöl? Füstöl. Füttöl, nagyobb a füttöl, mint a lánga? Nem tudom, nem mértem Na. meg. Tű hogy lett? Tűz, hogy lett magától. Tették? Nem tették, magától lett. Tették? Nem tették, Tették kell mondani, hogy Ja. lett a tű. magától lett. Tőlem? Nem tőle. Nem mondta tőlem lett a tű, itt voltam, nem tettem tűt, nem tettem... Tabika, mondja nekik, itt voltam, nem tettem... Hoppá, van ott még valaki? Beszélhetnék Csabikával? Adom, Tabika, Adja Csabikát. adom, Tabika. Adja Csabikát, beszéljek én is egy normál... Halló, Csaba? Csaba van a vonalban, halló? Halló, én vagyok a... Te? Én szerencsétlen hülye vagyok, aki kifogtam a kollégádat. Nagyon nehezen értettünk szót, még szerencse, hogy átadott téged. Szóval, percek óta füstöl a bojlerem, mit csináljak? Te? Én. Tessék Na elmondani, hogy ne!